És mint befutott egy hívás az ügyféltől, hogy meg tudjuk-e mutatni neki az autót, hogy milyen kapások vannak egy ilyen kilométerállásnál, hogy mennyire lehet látni. Hát 74.682 km kopásjeleket keressünk, illetve hogy sérüléseket. Az úgynevezett Skyscraper nevű szín. Felni az rendben van. Az a felni is rendben van. Azt látjuk, hogy itt egy kicsi kavics sérülés van. Vannak karcok, amit itt lehet látni, de ez csak a fóliát érinti, mivel minden autónk újkora óta le van védve fóliával, kővédő fóliával a motorháztető, illetve az első lőklap teljesen meg van védve, így a kavicsoktól nem kell félni, még így 3 évesen sem. Nem látszik rajta, és nem lehet azt mondani, hogy fújva volt az eleje, mert nincs ilyenről szó. Itt vannak sérülések a felnin, amit az ügyfélnek szépen meg is mutatjuk, hogy ne csalódás érje, amikor ide áll a kocsimmal, és azt mondja, hogy erről nem volt szó. A jobb harcsó az rendben is van, azon nincsen semmi, illetve a hátulja szintén rendben van. Így belekukkantuk a csomagtartóba. Hát szinte nem volt használva. Belenézünk a belsejébe. Az autó harmankardon hifi van felszerelve, illetve nézzük meg az üléskapásait. Itt van egy kis sérülés, de ez minimális. Igazából azon kívül nem látunk mást. Tehát szóval itt van a kilométerállásunk. Végig lapozzunk, ha valami hibát találunk, de nem szabadna lennie semminek. Hiszen minden autót átnézünk, mielőbb kikerül a piacra. Itt tolott a kamerás az autó. Meg szoktuk nézni azt, hogy itt a középső konzol sérülések. Ugye sokszor az emberek itt gyűrűvel, órával, karkötővel össze szoktak karcolni ezeket a dolgokat. Szerencsére itt nem ez a helyzet. Meg szoktuk nézni azt, hogy kocsinak a szerviz igényét van-e valami. Azt mondja, guminyomás rendben. 2 dolgot jegyzett meg, kevés a mosó folyadék, illetve az ajtó nyitva. Mind a 2 orvosolható egy percen belül. Úgyhogy ez nem tétel. Szerintem egészen jó felszerelt autó. Jó, ezek se karcok, csak porszősz. Hát, uram, így néz ki egy autó. 74.000 kilométerrel, 75.000 kilométerre durván. Szerencsére, ha nem az autó mellett dönt, akkor tudunk belőle adni feketét, illetve fehéret, meg szürkét, meg ezüstöt várak még mellette. Hasonló teljesítménnyel, illetve extra felszereltségben teljesen ugyanaz lesz, és kilométerbe egy 10-20 ezerre lehet, hogy eltér, kevesebb vagy többel. De szerintem ez egy gyönyörű választás lehet, hogy ilyen autót keres. Köszönöm, hogy megnézte a videót.